Idén, október 20 és 31-e között népszámlálást tartanak Romániában. Mi magyarok az elkövetkező 10 évben az idei népszámlálás adatai alapján kérhetjük kisebbségi jogaink érvényesítését. Ezért is fontos, hogy mindenki büszkén vállalja magyarságát. Bogdán Zsolt vagyok, színművész. Egyed Ákos vagyok, történész. Őte Csabának hívnak, Ferences szerzetes vagyok. Isten nem különös szeszélyből vagy viccből teremtett minket ide, hanem mert feladatunk van, volt és lesz. Az a nagy kérdés, hogy vajon minden magyar ember megmerje vallani, készségesen megvallani a saját identitását, hiszen ettől sok minden függ. Ha szükségünk van arra, hogy megtapasztaljuk nemzet összefogását, erejét, akkor bátran kell merjük mondani, hogy igen, mi itt vagyunk, ránk számíthattok, és mi is számítunk rátok. Van egy török mondás, miszerint a szög miatt a patkó leesett, a patkó miatt a jó ló elveszett. Vigyázzunk, hogy ez ne történjen meg. A számunktól sok minden függ. Az is, hogy milyen támogatást kapunk, milyen, hogyan ítél meg minket egy másik közösség, vagy akár az ország, erős neke, vagy gyengébb neke. Arra biztatom, hogy mindenki merje vállalni Istentől kapott szép identitását. Ne habozzanak, mondják meg őszintén felemelt fővel, hogy ők magyarnak érzik magukat. Merjük vállalni büszkén magyarságunkat, a népszámláláskor minden magyar számít.